gyakorlatilag úgy fickándozik, ahogy kénye és kedve tartja eddig. Botka oldalra. Szevikyan. Ellövi. Nem csak ellövi, hanem bebombázza. 2-0 a Ferencvárosnak. Szevikyan a 8. mérkőzésen az FTC színeiben megszerzi az első gólját. Hát ez egy brutálisan nagy gól volt. Megduplázza előnyét a Ferencváros az első félidő feléhez közeledve. Botka teszi ki oldalra, érezhető volt, hogy Szevikyan befelé húz majd, és végül nem a beadást választotta, hanem a lövést. Hát és ezt ennél pontosabban, ennél szebben abból a szögből nem lehet. Segítenek a lécek is, innen látjuk igazán, mennyire tökéletes ez a lövés. 2-0.